Az átcitált liszthez hozzáadjuk a purélesztőt, a langyos tejet, a tojássárgáját, a cukrot, és elkezdjük összedolgozni. Miután a liszt felvette a nedvességet, hozzáadjuk a margarint, és alaposan bedagasztjuk. Letakarva, körülbelül 1 óra alatt duplájára kelesztjük. Lisztezett felületre tesszük, és nagyon vékonyra kinyújtjuk. A margarint egy sajtreszelő segítségével egyenletesen ráreszeljük a tészta tetejére. Ezután kevés liszttel meghintjük. A hosszabbik oldalától indulva feltekerjük a tésztát, majd a tekercs két végét középre hajtjuk, és még egyszer félbehajtjuk. Letakarva pihentetjük 20 percet. A tésztát sodrófával meglapítjuk, majd kinyújtjuk. Ezután meghajtogatjuk, először lentről 1/3 részt, majd fentről 1/3 részt, és utána az oldalait is harmadolva középre hajtjuk. Így pihentetjük ismét 20 percet. Ezt követően újból kinyújtjuk, majd meghajtjuk, de most jobbról hajtjuk harmadrészt, majd balról harmadrészt, és utána alulról, majd felülről hajtjuk harmadolva. Most jön az utolsó 20 perc pihentetés. A tésztát miután meghajtogattuk és összesen 1 órát pihentettük, kinyújtjuk körülbelül fél ujjnyi vastagságúra. Megkenjük olvasztott margarinnal, és meghintjük porcukros kakaóval. Hogy könnyebb legyen feltekerni, megspricceljük egy kevés vízzel.
Ezután a rövidebbik oldalától indulva elkezdjük feltekerni. Nem kell szorosan, mert még nőni fog a tészta. Körülbelül 2 cm vastagságú szeletekre vágjuk, és sütőpapírral bélelt tepsire tesszük, egymástól kissé távolabb. Itt még pihentetjük a csigákat körülbelül fél órát. Ez idő alatt előmelegítjük a sütőt 200 fokra. Alsó-felső sütésmódon sütjük körülbelül 15-20 percet, majd porcukorral meghintve tálaljuk. A hozzávalókat a videó leírásban találod. Ha tetszett a videó, kérjük nyomj egy lájkot, és iratkozz fel csatornánkra.